Jó napot! Szia! Jó napot! Jó napot! Jó napot! Jó napot! Szia! Szia! Köszönöm! Köszönöm! Elnézést! Elnézést! Kérem! Kérem! Egészségedre, egészségetek! Viszontlátásra! Mennyibe kerül? Mennyibe kerül? A számlát legyen szíves. Hol van a mosdó? Hol van a mosdó? Hol van a mosdó? Magyarország! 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 Köszönöm! Szia! Jó napot! Jó napot! Jó napot!特别有心来见证你。